De jó, hogy izzadok, legalább nem szomjazok. Megint? Már megint? Hát még semmit nem ittam. Egyedül kell csinálni ezt a disznót. Itt vagyok már mióta, hajnal 5-től, az sehol semmi. Ne nyögjé! Hú, de jó hagyma illat van, már lassan kész a reggel. A nagy sült vérekete. Még a disznó sem. Mindjárt ránk süt a nap. Mondták, hogy jó idő lesz ma. Órába osztunk, ha ide süt a nap. Nem lesz semmi baj. Csak izzadni fogunk. Megyek, beteszem én is dolgoznom. Talán most jött a Mike, ha jól hallottam. Mi nem foggal tisztítod a csöcsököt, Gyula? Körbeharapod a bimbókot. A répával tisztítsd meg a seglukát. Belépni.